egyre magasabb. Ott a gyökérben is. Az a piros bilétád, az micsoda, Tibi? Egy északi pólus, meg egy déli pólus helyen fog keresni. Úgy működik, mint a Föld mágneses mezője. Így van a szonda megcsinálva, ami föl van rakva. És egy északi és egy déli pólus, és a közepen meg az egyenlítő. Azt a minden. Északi és dél. És ilyenkor elmegyek az egyenlítőre. És meg is vagyunk. Ez az a hang, ahol van a pont.